Kitartás, elhivatottság és sok munka. Ez a sikered alapja. Részlet a Magyar Állampapír Plusz videójából. Ez csak egy az államkincstár által kínált megtakarítási formák közül. A gazdasági visszaesés ellenére az elmúlt egy évben is töretlen volt az érdeklődés ezek iránt. Mindez a számokban is tetten érhető, a lakossági ügyfélállomány által befektetett összeg egy év alatt 18%-kal közel 2600 milliárd forintra nőtt. Az aktív ügyfelek száma is hasonló mértékben ugrott meg közel 460 ezer értékpapír nyilvántartási számlával rendelkező lakost tartanak nyilván. A kincstár és tartszámlások száma pedig 15%-kal 246 ezerre bővült. A tendencia okaként az államkincstár elnök helyettese a papírok kedvező hozamait említette, és azt, hogy ezek a befektetési formák a legbiztonságosabbak, hiszen nem elévülő követelések az állammal szemben. Ezek a válság idejében is nagyon vonzó befektetést és megtakarítási formát jelentenek, és azt is el kell mondjam, hogy az utóbbi egy évben, illetve most már azt mondhatjuk, hogy lassan két évben támogattuk, hogy az ügyfeleink elektronikusan is, tehát a személyes megjelenés nélkül is tudjanak az ügyfélkapun keresztül számlát nyitni, és ezzel már több mint 25 ezer ügyfelünk élt is, tehát így nyitott számlát, és ezt szeretnénk a továbbiakban is ösztönözni. Az államkincstár április közepén két nyereményjátékot is meghirdetett ügyfelei számára, az egyiket az újaknak, a másikat a meglévőeknek. Utóbbiak abban az esetben vehetnek részt az akcióban, ha legalább 100 ezer forinttal növelik meglévő állampapír állományukat. A számlanyításhoz kapcsolódó nyereményjátéknál a magyarország.hu ügyfélkapu online felületen kell értékpapír nyilvántartási számlát, vagy pedig start számlát nyitni, tehát ez a játéknak a egyik feltétele, a másik pedig, hogy a kincstár, ugye webkincstárral, mobilkincstárral, tehát mobil alkalmazással, illetve webes felülettel nyújt egy szolgáltatást, amit ingyenesen lehet ugye a számlanyításkor igényelni, és ezek igénylése mellett, ha legalább 100 ezer forint értékben állampapírt vásárol ez az új ügyfelünk, aki elektronikusan nyitott számlát, akkor részt vehet az akciós nyeremény játékunkban. Fontos, hogy a nyereményjátékban való részvételhez nyilatkozni kell. Az akció június végéig tart, a szerencsések pedig egy állampapírvásárlásra fordítható utalvánnyal lesznek gazdagabbak. A megyében egyébként jelenleg három városban, Nyíregyháza mellett Kisvárdán és Mátészalkán lehet személyesen állampapírt vásárolni.